Petőfi 200. Itt van mögöttem egy busz, amin Petőfi daguerrotípiája is látható. Ugye Petőfi év van. Én Borbé Sándor színész vagyok, és 10 évvel ezelőtt a Karinti Színházban bemutattam Petőfi Sándor az Apostol című művét. Azóta játszom, és most az a szerencse ért, hogy itt a lakhelyemen, a kedvenc városomban, Budakeszin is eljátszhatom, november 22-én, szerdán, 19 órakor. Szeretettel várok mindenkit. Engedjék meg, hogy pár dolgot mondjak erről az előadásról. Ugye 10 év az hosszú idő, a műben is benne van, hogy a Szilveszter nevű főszereplő 10 évet ül börtönben azért, mert kiáll az igazságért. Hajthatatlanul csak azt írja meg, csak azt mondja, amiben hisz, ami úgy érzi, hogy az igazságot mondja el vele. És ez nekem nagyon fontos pillanat volt az életemben 17 évesen, amikor egy amatőr színházban Győrben, az Arabona amatőr színházban eljátszhattam ezt a főszerepet. És így 45 éve a pályán lassan, a színipályán úgy döntöttem, hogy még egyszer szeretnék ezzel a művel foglalkozni. Ezért aztán megpróbáltam versszínházi formában egyedül eljátszani ezt a csodálatos anyagot, ezt a történetet Szilveszterről, erről a csodálatos emberről, aki mindig minden körülmények között, mint már mondtam, kiáll az igazáért. Ez egy nagyon izgalmas dolog volt számomra, meghatározó pillanata a pályámnak, és éppen most Bécsben vasárnap játszom el századszor. Úgyhogy nagy szeretettel várom Önöket, Petőfi Sándor az Apostol, 22-én szerdán, 19 órakor itt a Budakeszi Művelődési Házban. Köszönöm, hogy eljönnek.